Sziasztok! Szeretném nektek röviden bemutatni, hogy az itt látható Ryobi akkumulátoros fűkasza hogyan viselkedik egy kicsit komolyabb kaszban, amit itt a háttérben is láthattok. Ehhez egy teljesen töltött 4 Ah akkumulátort fogunk használni. A kasszáról túl sokat, illetve szegényről túl sokat nem is szeretnék beszélni, erről mindenféle adatot az interneten meg lehet találni. Amit talán kiemelnék, hogy kefe nélküli motorral szerelt, egy magas és egy alacsony fokozattal kapcsolható, és 2 mm-es stíl damil, amit én használok ehhez a próbához ma. Mint látható, a magas fokozat nagyon jól működik magas vastag gazok esetén, az alacsony fokozat pedig nagyon jó szegénygyási feladatokra, például fák körül, anélkül hogy a kérgüket felsértse a kasz. Most nagyjából egy ilyen 5-8 percnyi kaszálás után is még jelenleg 3 csíknál tart az akkumulátor, szóval elég nagy mennyiségeket lehet vele lenyírni gyorsan. Remélem hasznosnak találtátok a videót, köszönöm szépen a figyelmet!